Ül a Joey. Gyere, ugrik. Ez az. Visszaugrik. Ez az. Ügyes vagy. Gyere ide. Ül. Fekszik. Hempereg. Ez az. Ül. Ül a Joey. Integet. Integet. Pitizik. Jó, van, ügyes vagy. Fekszik. Kuszik. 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 Gyere, ügyes vagy, jó van. Forog. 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 Ügyes. Ül. Ötös. Bocs, ügyes. Bújik. Bújik. Ügyes vagy. Joey, gyere, ugrik. Visszaugrik. Ez az. Ügyes vagy. Ül. Ugat. Ügyes. Mennyit mutatok? Ügyes vagy. Jó van. Mennyit mutatok? Ügyes. Mennyit mutatok? Ez az. Ügyes vagy. Gyere, hozz vissza. Hozzad. Hozzad. Hozzad, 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 hozzad. Ügyes vagy. Jó van.